Sziasztok! Most egy jó ideje nem tudtam jelentkezni, mert elég fontos teendők voltak azon a területen, hogy el tudjuk látni a partnereinket, vevőinket ugye megfelelően vitaminokkal, és ez elég sok időnket lekötötte, de most azt gondolom, hogy ideje újra jelentkezni, hogyha már így kisimultak egy kicsit körülöttünk a hullámok, és egy olyan anyaggal jelentkeznék, ami egyébként az immunrendszeret szempontjából is fontos, tehát érdemes odafigyelni rá ebben a helyzetben. Méghozzá ezek a baktériumok, amik veled együtt élnek a bélrendszeredben. Biztos gondolkodtál már rajta azon, hogy tényleg kell ezt fogyasztanom nekem, nem kell, mi a fenének ez egyáltalán, ott jó lesz ez számomra, vagy sem. És hogy milyeneknek kéne lenni azoknak a baktériumoknak, ha már azt gondolom, hogy tényleg jók lehetnek, akkor azoknak milyeneknek is kellene lenniük. Na, hogyha ezen elgondolkodtál, akkor próbálok neked egy-két adatot adni ezzel kapcsolatosan. Mert ugye alapvetően van egy ilyen feltételezés a baktériumainkkal kapcsolatosan, hogy a téged támogató jótékony baktériumoknak az aránya a csecsemőknél 95-98%-ban ezeknek a jótékonyaknak kellene, hogy kitegyék ahhoz, hogy ő teljesen jól tudjon működni és jól tudjon létezni ebben a világban. Felnőtteknél a 40-45%-ot is elfogadják minimum értéknek, de egyébként ugye azért, hogyha azt nézzük, hogy a csecsemőnek ez a 95%-os az igazi, akkor azért gondold el neked is, csak hát azt mondják felnőtt, hát ő neki már nem szükséges annyi, de azért én azt gondolom, hogy mégiscsak abba az irányba kellene inkább törekedni. Na most csináltak ezzel kapcsolatosan egy felmérést, hogy mennyi jótékony baktérium van a testedben, és hát azt tapasztalták, hát jó, hogyha 12%-nyi, de egyébként az emberek zöménél 1-2%-nyi jótékony baktériumot találtak, tehát ezen konkrétan elég sokat kell dolgozni ahhoz, hogy olyan irányba tudjuk terelgetni, hogy tényleg jól működjön a tested. Milyen baktériumokra is van szükséged, és mi az, ami jó, hogyha ott van, és mi az, ami nem annyira jó, hogyha ott van. Ezt próbálom bemutatni neked itt a következő ábrán, és hát igazándiból a jótékonyokra koncentrálj csak inkább, tehát ott a laktobacillusok, eubaktériumok, illetve a bifidobaktériumok azok, amelyikre igazán szükséged van, és ezek azok, amik támogatni fognak abba, hogy megfelelő mennyiségű és minőségű tápanyaghoz jussál, hogy azok jól lebontódjanak, és ne okozzanak ilyen mindenféle diszkomfort érzeteket, amikor is mondjuk nem érzed magad olyan jól, mert puffadsz, nem olyan jó a széklet, nincsen rendben az emésztésed, és hát ugye ezek oda vezetnek, hogy mondjuk alapvetően nem is fog annyiféle tápanyag és olyan minőségű tápanyag eljutni a sejtjeidhez, amitől mondjuk azok jól tudnának működni. Az a helyzet, hogy nagyon-nagyon elterjedt az a hit azzal kapcsolatosan, hogy ezeknek olyan baktériumoknak kell lenniük, amik biztosan túlélik egyébként a gyomor savas közegét, illetve ugye, hát persze ez tök jó, tehát tényleg így is van, de ugye van egy másik, hogy ezt csak úgy tudod megakadályozni, hogyha olyan kapszulába helyezed be, amik átjutnak a gyomron, és csak a bélben oldódnak ki. Na most ugye a mai kutatások elmentek abba az irányba, hogy úgy fejlesztik, illetve úgy válogatják ki a törzseket, úgy szelektálják őket, hogy ezeknek a baktériumoknak túl kell érniük igenis ezt a savas közeget. Méghozzá ezt úgy szokták csinálni, hogy ahogy válogatják a baktérium törzseket, hogy ellátják őket különböző kis számokkal, amit le is tudsz ellenőrizni az étrendkiegészítőiden, mert ott gyakorlatilag megjelölik azokat a típusokat és azokat a fajtákat ilyen kis kódokkal, például LA5, mondjuk egy Lactobacillusnak egy 5-ös fajtája, ami biztonságosan a lehető legjobb eredményt fogja hozni a számodra, hogy túléli ezt a savas közeget, hogy megtapad a bélben, hogy ott nem fog acidózist okozni, tehát nem lesz egy ilyen részeg állapot a felhalmozódó anyagok miatt, illetve hogy ez hosszú távon ott fog tudni maradni, és ugye segíteni fogja a te működésedet. Ezeknek a kritériumoknak kell gyakorlatilag megfelelni, ahogy itt látod ezen az ábrán is, és hát ugye az utolsó, és hát egyben nem is annyira utolsó, hogy ezek tényleg le legyenek tesztelve, ne csak különböző ilyen állatokon, hanem ténylegesen humán vizsgálatok is keletkezzenek ezzel kapcsolatosan, ahol ez bemutatja, hogy tényleg ezek tudják is ezeket az adatokat. És hát ugye azt szeretném megmutatni neked, hogyha még mindig esetlegesen kicsit úgy gondolod, hogy na de oké, de a savas közeget azt nem élik túl, hogy tényleg itt vannak ezek a törzsek, amik kimondottan arra vannak már kondicionálva,
hogy túléljék ezt a pH-t, ami a gyomorban található, sőt, ugye hát láthatod, hogy mindjárt kezdeti koncentrációjuk milyen, és milyen pH-jú közegbe jutottak bele, és valójában ugye csökken a pH, tehát ugye még savasabbá válik a gyomor, és eközben is gyakorlatilag életképesek tudnak maradni ezek a bacik. Sőt, ugye itt az ábrán láthatod, hogy van, amelyiknek ugye meg tudja tartani a szintjét, sőt, van olyan is, amelyik ezek között a körülmények között akár még növekedni is tud a mennyisége, tehát egyre több sejt lesz ott, ami majd támogatni fog téged a továbbiakban. Azzal is találkoztál már bizonyára, hogy vannak ugye pre- és probiotikumok. Ugye a prebiotikumok azok az anyagok, amik olyan táplálékok, amik majd a te kis hasznos baktériumot számára táplálékul tudnak szolgálni, és hát ugye a probiotikumjait pedig azok lesznek, akik téged támogató, az emésztőrendszeredbe téged támogató baktériumok. Attól függően, hogy mondjuk mit adtak az embereknek, vizsgálták azt, hogy mondjuk ez hogy jelenik meg ugye a székletben, mennyire tud szaporodni a baktérium, és mennyire lesz ott a szervezetedbe. És hát ugye volt egy kiindulási állapot, ami nagyon alacsony volt, és akkor akinek csak prebiotikumot adtak önmagába, ugye ott elkezdett a szaporodás, de hogyha megnézed, hogy mondjuk az, aki mondjuk a túloldalon például csak probiotikumot kapott, ott azért sokkal nagyobb számba jelentek meg a baktériumok, a jótékony baktériumok. Ugye a kettő között pedig a placebót látod. És hát ugye a középső jelölésénél itt a diagramnak ott fogod látni azt, amikor pre- és probiotikum szimbiózisba lett adagolva. Itt talán inkább azt érdemes megfigyelni, hogyha mondjuk ugye ezeket a prebiotikumokat odarakod, mint tápanyag, akkor ugye az hosszabb távon is fennmaradó jó bélflórát fog eredményezni. Tehát ezért lehet ez fontos, hogy mondjuk ilyesmivel is kiegészítsd, de ugye ugyanezt megteheted azzal, hogy megfelelően zöldséggel kell táplálkozol, stb., amik eleve benne vannak ezek a prebiotikumok. Na, ugye akkor azt már tisztáztuk, hogy szükséged van rá, hiszen nem lennének ezek az ajánlások, orvosi ajánlások, hogy minimum ugye 40-45%-át a jótékonyak tegyék ki a bélflórádnak. És hát ugye mibe fognak segíteni? Ugye azt említettem neked, hogy ugye a tápanyagok felszívódása, bizonyos tápanyagoknak ugye a termelése is ugye rajtuk múlik, és hát ugye az immunrendszered. Az immunrendszered 70%-a az itt van. Van ez a GALT nevű gyirokszerű szövettípus a szervezetünkben, ami termeli az immunsejteket, és gyakorlatilag hát sokféleképpen segít, tehát gyakorlatilag az elhízás ellen is jótékony hatású lesz. Illetve hát ugye magában ugye a bélben van ez a védelmi rendszeret, hogy mondjuk ilyen patogén csírák ne nagyon tudjanak bejutni a szervezetedbe. És ugye hát láthatod ezen az info ábrán, hogy az érelmeszesedés elleni hatása is jelentős ennek, tehát nagyon fontos, hogy ezek jó állapotban legyenek. És ugye a túloldalán szintén ennek az info ábrának látni fogod azt is, hogy ez egyik nagyon-nagyon kellemetlen betegség, a rákféléknek, a különböző bélrendszeri rákféleségeknek ugye a kialakulását is nagy mértékben fogja az gátolni, hogy itt egy rendes, normális áramlás marad fönn, és ugye egyszerűen nem fognak olyan méreganyagok felhalmozódni ezen a területen, amik mondjuk ahhoz vezethetnének, hogy mondjuk olyan oxidatív hatások jöjjenek létre, aminek az eredménye a sejtek elrákosodása. Na, erről szerettem volna neked így első körben mesélni, és akkor majd legközelebb pedig egy kicsit a bélbaktériumok és az idegrendszer kapcsolatáról mesélni. Iratkozz fel a YouTube csatornánkra, és legközelebb is várlak egy videóval. Szia!